Elejteném, zabos lennél? Ha lejteném innen, zabos lennél? Milyen? Zabos. Hát, hogy nem örülnél. Csak finoman mondtam. Örülnél neki, ha lejteném? Aha. Szegény. Szegény. Az roncs. Ezt csináltam vele én is. Neki basztam, neki rúgtam. Az úgy ment ki. Megsértődött, hogy volt egy csomó helyzete. Aztán olyan szar volt, hogy még itt csak azért nyertem úgy, mert... Tényleg. Tényleg ez. Könnyékig benne vagyok a tökembe, hallod? Ez guru? Guru? Mi guru? Hát néha. Mit ne? Hát veszem! Hát most nem szabad itt striptizelni? Hú de szar. Elég béna gyerek. Hát azt nincs, te mondod, csinálom ezért Martin. Azt te is annyira fogsz kapni. Annyira már nem is kapom. De... Majd örülni fogsz, ha egyet védesz, azt akkor így körbefut. Már most feszíthetsz. Én uncsimosan. Uncsi. Takarodjál. Te mit csinálsz? Megnyertem. Ott. Na, vége. Nem mindegy. Akkor nyer Martin, most csináld már. Miért nem lehet videózni, az meg? Akkor csak Martint videózom, nem leszel benne. Na. És nyert Ricsi? Látod, itt az öblében melyeket szúfoltunk. Ez nem ér! Ricsi, nyilatkozol? Nem, igazad van. Hallod? Nyilatkozol? Igen. Na. Én igaz a 7-4. Milyen 7-4? Ja, jó. Hallod, vegyek? Menj, nyertél? Ideges lettél, vagy mi? Nem, amúgy léges vagyok. Jó. Jó, na, vége. Mehet, mindenki. Ricsi! Még nem megy. Ja, Még nem, le. Na. Majd 3-ra. 1, 2, 3. Peti fejét felismerte. Olyan szép vagyok. Martin úgy nem is lehet. Mászta. Neki nem van a például. Nem bírod? Hát Ricsi, te vagy a leggyengébb. Nyomjad! Nyomjad! Nyom, Ricsi, gyere! Ricsi, szarnod kell? Nincs nem. Hogy lenne nem? Ricsi, szarnod kell? Mi? Mondtam, még lent volt? Nem volt. Hé, lente bicsi! Azaz! Szia, Sanyi! Az meg nézi, hogy mit csináltok. Kurva életben. Ricsi, a 12-9-es 100 méter után mit gondol? Pózolnék, ha itt lenne a rekord. De mivel nincsen tábla, szegényes az az udvar. Most fuss egy Azt kört, mint előbb. Azt, hogy innék egy kis társ. Nem köszönöd meg a Köszönöm a rajongóimnak, családomnak, szüleim. szeretteimnek. Szurkoltak érte. Már nem is tudják, hogy futottam. Jó, köszönjük. Itt mi? Ilyen hatását még nem láttam. Mit csinálsz, Tibi fiam? Alfonso Szipus. Ki ez a padawan? Jó volt. Obi-Wan mester.
Érzed az erőt. Fújj bele a füstöt a kamerába. Fújj bele a füstöt a Mi van a jó öreg? Ja, ilyen izé, Öreg Kádár repteljük és barát. Mit érzel, Tibi? Hova vetted? Nagyon raj! Hova vetted, Tibi? Várja? Nagyon raj vagy, bazd meg. Darja szél. Azt már csak szívjuk el, ezt a pipát, vagy na, ezt a szenet, ezt a pipát. Na, Fogjad, végig. fogjad. Tudna, nem mond viccelt. De bedőlve indulj. És elbassza a legvégén! 16-90. Mert osztálytársam felelt matekóra, és akkor mondja, hogy nem 3D-s, hanem 4D-s. És? Mindegy, ez egy egész osztály. Hát ez kurva vicces. Amúgy látszik egyáltalán? Igen. Peti, mikor jön már? Nem Most van, nem jön le! Istenem. Játszunk már! Nem játszok. Martin! Tomi, Ó, de jó! jelzi a mosolyfunkciót Martinnál. Nem, ott csak a arcfelismerés. Múltkor felismertem a macskának az arcát. Meg, ja, meg várjál, meg ott. Semmit. Azt, hogy ez egy Sony Ericsson telefon. It's the motherfucker. Ja tényleg. Várja. Nincs fejed. Ja de, most már érzékeli. A kapu. Benne és Zsófival. Júj! Kiesett Martin. Zsófi után a kövi kieső. A fehér etióp. Martin. Hát mi? És miért? A labda pattog és elkapom. Izmos comb. Na, fogd. De miért innen rugod? Fogd puca, nem innen rugom, kiesett Martin. Honnan? Honnan esett? Hát honnan rúgta? Honnan? Ja, Mert még hátra volt. egy élete volt? Kettőt elbaszott azon. Na mi? És megy tovább. Már csak egy kísérlete van. Fúj a szél, azt elbasszom. A szélerősség 0,2 hátszél. Méter per Nem szekund. megoldott. Na. Ja. Elbassza, én nyertem. És meg... Megnyertem, bazd meg! Na? De ez a Na? Ki nyert? De bazd meg, játsszuk le, hát akármit csinál, mert akármit csinál, úgyis te nyert. Nem mindegy, bazd meg. Jó, játsz, kiadakod, rossz ilyen. Értem, hogy ezt elvállalod. Itt van, hogy szugja fel a patancsókkal, hát tudod, hogy átműsz meg az állás. Vezetek 9-ét. Így ezt tényleg lesz. Igaz, a telik. Nézd! Engem ilyen van. Hoppá, Geszi, azon se kerül. Ez az, hoppá, se kerül. De kár! Háromban! Számba érik az a 7-3 nekik. Utána van tengel. Hőzni az ők van. Mindig ezt van a tengónál, mindig idegesek tengónál. Mit csinálsz? Vagyunk, nagyon részek vagyunk gyerekek. Mindenki be van szívva itt. Szét van szívva. Ja, azért mert a papucsálkák szaporodását vettük. Meg a zöld szemes ostrodot. És? Barna moszat, kék moszat. És? Hát mi is? Mondd már a Na jellemzőket. a papucsálkát. Halljam. Nem tudod? Még én is tudom, hogy bekevelezése lesz a többit. Meg hogy És az a műbaj? papucsalka van. Hogyan védekezik a ragadozók ellen? Milyen tigris vagy mi? Hát rájuk lép! Érted? Érted? Rájuk lép! Hol tanultál, nem zomba? Nem, biológia órán.